Na, sziasztok, én András vagyok, és velem tart Igor. Sziasztok. És lengyőzünk. Kár, hogy nem látható. Papír, ugye? Ki tudja. Az a lényeg, hogy jó, itt ezek a ilyen buzi izék vannak. Mivel lehet futni? Várjál. Megszopattak. G. G betű. Hallod, de megtalál minket ez a rohadt izé, én itt összefosom magam. Anya faszomba! Anyát! Ez mi a faszot? Ez úgy érzem gyors menet lesz. Nem ez, nem ez. Faszom, még mindig nem jegyeztem meg ennyi év után se a gombkombinációkat. Nem látlak. Ott vagy? Meghaltál? Lekapcsoltam a villanyt. Ja. Meg most téged nézlek elméletileg, ja. Anyát, hogy megijedtem. Jó van. Tudom, mint arra te. Azért egy papírt se szedtünk össze. Aztán én már meghaltam. Ja, itt van! Hol? Nem hallod a hangját? Ő a kutya hangja, ugye? Hello. El lehet előlük bújni amúgy? Én nem figyelem soha, csak futok előlük, mint a fasz. Ott van. Elfussik a píve mellette? Itt van. És a kurvák, maradhatá! Banana. Run for your life! Run! Ez akkor vicces, mikor a Dávid farkasozik velünk. És kicsit ez rohadt nehéz ellen, hallod? Dehogy is nem. Baszki. Ez... Na. Hey, engem most nem engedett be. Tegyünk már összekettőt. Az úgy menő. Problém. Fejedők küzdök mindenki ellen. Jó, én addig kiállok, hogy is hívják be. Mielőtt meghalsz, én... Gyors volt. Ha? Gyors volt. Mi? Meg is haltál? Dehogy is. Dehogy is nem. Ja, csak én váltottam el. Disznó. Tudod mit kell gyűjteni? Mit? Ilyen benzines kannákat. Ja, gondoltam, csak nem látok semmit. Na most már látok, hogy ez a szar világ itt. Á, picsába. Hallod? Ez rohadt nehéz. És ez most ez rohadt nehéz. Na. Tudom, hogy hol van egy. Mindig változtatják a helyüket. Bent, nem? Egy ott ő valaki bent. Egyértelmű, nem jössz te velünk? Jössz erre? Menjünk. Szerintem meg akarnak minket cumiztatni amúgy. A kis muncotok. Várj, maradj itt. Nincs itt egy jönne se. Hol vagy? Én tudom! Elég! Basszony! Menj innen! Csúnya! De utánám futott! Gyere ide! Megbosszul! Ez nagyon szar. Anyád! Szerintem ennyi mára elég lesz, nem? Várjál még egy kicsit. Jú, ez lesz szarabb is. De beszpanol a lépcső alá, mondom, anyád futok. Kapass, mi van? Gyere! Kapjuk szét. A Slenderman az viccesebb, az nem fut így utána, mint egy buzi. Amúgy igen. Menjünk át másik szerverre? Na, itt van egy. Én félek. Én is. Csak azért, mert itt van.
Baszod. Nekem ennyi elég volt egy hónapra. Jajjaj. Te még élsz? Itt áll az ajtaját, látod? Ott van a... Jaj, látom a fényét. Te ebből 2 van. Igen. Nem tudtad? Egy. Itt vannak oldal, ott a... Ott kempelnek a nyomorékok. Ez akkor jó, amikor sokan vagyunk fenn. Na, fel is lépett valaki. Végre. Itt van egy, látod? Ja. Megütöttem. Te hova mentél? Sehova, csak kiálltam nézőbe. Na most már 3-an vagyunk. Ja, ez nagyon ijesztő. Na. Azt kezdek berekedni ettől. Van velünk valamilyen kínai. Láttátok? Finn. Na, hát. Gyere, kövessük el. Vagy ellenkező irányba menjünk, gyere. Aja. Mivel lehet ugrani ebbe a szarba? Space. Ja. Valamiben nem lehet ugrani, vagy Slenderbe. Na ciao, Hagis, feliszettelés. Ja. Mögöttem jössz! Nem, eltereltem. Az a gond, hogy itt a másik! Menj innen! És mindkettőt meg legelső, ha beszél. Meghaltál? Aha. Ez jó Eltereltem. Victory. Én mondtam, le is írtam. Láttad? Ja. De szerintem nem tudja elolvasni. Na. Meghalsz, köcsög. Ennek a játszma végére komolyan mondom, én berekedek. Hallod? Az egyik körbe. Csak én szedtem fel a csapatba ilyen szart. Az jó munka szokott lenni. Most menjünk együtt, hogy biztos engem kapja. Hát együtt megyünk. De én futnám, mert itt fog jönni. Az a vicces, hogy még utánunk is teleportál, nem hogy utánunk fut. Merre kell futni? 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 Az milyen szépen lehorzsoltam a fejemet. Elszedtem egyet és megölted a cigány. Victory. Megöltek minket. Jaj, ne, hazajött a húgom, baszod. Kivel vágni? Ja. Nem vettem fel, szóval kikapcsoltam gyors. É? Szóval csak össze kell húznom majd ezt a két részt. Össze kell húznod. Tudod, mit kell összevenni? Éjjel. Tudom. Nagyon cuki. De miért kell nekünk a benzin a kurva anyád! Mindkettő ott állt a folyósó. Két oldalán. Az egyik rám vágott, meg a másik is egy. Rád ment? Rám vágott. Mi? Mind a kettő egyszerre. Meghaltál? Aha, még előtted. Én az a gond, hogy hátrafordultam. Ja, az igen. Jó nyomjú gyerekek. Szerintem menjünk fel egy másik szerverre. Kicsi szünet gyerekek. Az. Várj. Pilsz. Még vigyünk végig egyet. Nincsen lámpa, kurva anyád, ez nagyon érdemes volt. Mi? Nincsen lámpa. Az jó. Gyere András el. Én csak mindent ütök, hogy sötét. Na, itt van egy. Mi is feszettünk egyet. Ajaj, én megállok. Az igen. Ott van. Na, már egyre többen vagyunk. Nagyon jó. Jönnek itt a cigányok gyerekek. Ja. Erre az milyen ország te?
Mama, rühes. Na miért nem? Nem, mert mama rühes. Te szedted eddig a legtöbbet fel. Tudom. Hát itt a sirály. Merre mész, András? Jobbra, mindig jobbra. Én nem arra. Te kis baloldalos. Jobbik. Felszedtem egyet valahová. Én is. Arra először megnézzük, jó biztonságos. Viszonylag. Itt nem. Az jó. Itt vannak. Itt. Jesus fucking! Az, igen. De felszedtem utoljára egyet. Na, ki vagy toszva? Felszedtél egyet. Victory. Aha. Szerintem itt már abba hagyhatjuk, mert ezt nem bírjuk átvenni. Hát. Na. Szóval itt a rész vége. Én berekedtem rája. Jó van, ez egy hal. Na, Raj. Én meg csuka. az jó utaluk. Na, csóztok. Jó napot. Azt.